Bejutott az LMP az új országgyűlésbe. A párt társelnöke Schiffer András már meg is kapta a magáét a kormányváltó összefogás szimpatizánsaitól. Most vele folytatjuk. Schiffer András, jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Ön a múlt héten nagyon kemény támadásokat kapott közösségi oldalakon, leginkább baloldali szimpatizánsoktól. Hogyan élte meg ezt a támadást? Esetleg visszavonná, hogyha tehetné azt a megállapítást, amit a múlt héten tett az emlékmű ügyében? Hát nem gondolom, hogy nekem bármit vissza kéne vonnom. Egyébként pedig akik az 50-es évek stílusát meg hazudtoló módon gyalázkodnak, én ezeket nem tekinteném baloldalinak. Tehát azért ez egy már elnézés, de ez enyhe csúsztatás, ezeknek az embereknek baloldalisághoz ég egyet a világon semmi közük. Ráadásul az a nagyon érdekes, hogy rengeteg gratulációt, meg elismerést kaptam. Többek között olyanoktól is, akik vasárnap erre az úgynevezett kormányváltó összefogásra szavaztak, és volt, aki megírta a közösségi oldalon, hogy ha ezt tudja, vagy ha előbb van ez a műsor, akkor ránk szavazott volna. Ön holokauszt túlélők leszármazottja, mégis megkapta a náci jelzőt. Ez hogyan élte meg? Milyen érzés nácinak lenni? Hát ez az elmebaj kategóriája, és ez az a stílus, amit nagyon sürgősen abba kéne hagyni, mert amíg ezek elhangozhatnak komoly emberek részéről, akár a klaviatúrájukból, akár a szájukból, addig Magyarországon fontos dolgokat nem lehet tisztességgel megvitatni, és ez az a stílus, amelyik lehetetlenné teszi azt, hogy egy közös nemzeti emlékezete legyen ennek a politikai közösségnek. Ön úgy fogalmazott, hogy a gyűlöletcsoportok semmiből sem tanulnak. Ezek szerint nem csak szélsőjobbos gyűlöletcsoportok vannak, hanem baloldalon vagy liberális körökben is vannak ilyenek. Mondom, én ezeket az embereket se baloldalinak, se liberálisnak nem nevezném. Ezek gyűlöletcsoportok abból élnek, hogy a különböző politikai irányzatok kölcsönösen fölkorbácsolják a gyűlöletet, és ezek a csoportok egymást tartják felszínen. Az LMP arról szerződött, hogy végre a magyar politika szálljon ki a történelemkönyvekből, hagyja abba a politikai elit azt a heccelést, hogy itt fasisztákkal, kommunistákkal lehet riogatni különböző társadalmi csoportokat, és a 20. századi múltban keressük meg. Nagyon nehéz lesz, de próbáljuk meg megkeresni azokat a pontokat, amik ezt a nemzeti közösséget összetarthatják. Ön szerint ez a hullámverés, amit láttunk, egyébként ez meglepte önt, hogy ilyen reakciók lesznek? Hát én megmondom őszintén, én arra se készültem, hogy be fogok menni, miután a megelőző hetekben nem nagyon voltam vendége ennek a műsornak, és bevallom töredelmesen, halálosan fáradt voltam a kampány után. Tehát én aztán nem kalkuláltam azzal, hogy minek mekkora a hullámveréssel, viszont ez... Csak ön egy külön véleményt fogalmazott meg azon az oldalon, külön véleményt? Én a Lehet Más a politika véleményét fogalmaztam meg, a Lehet Más a politika oldalán ez nem külön vélemény. Akkor ez kinek szólt ez a hullámverés, az ön személyének? Nem, vagy ez annak szól, önnek ez a véleménye, vagy az azok LMP-nek, hogy bejutott az 5%-os küszöbbe? Valószínűleg a kettő nem független egymástól. Ezt pontosan láttuk már 2011-12-ben, amikor ugyanezek a csoportok kórusban ordítozták, hogy összefogást, és hogyha nem fogunk össze, akkor el fogunk tűnni. Pszichológiailag teljesen világos, hogy akkor, amikor rácáfoltunk a jövendőléseikre, amikor bebizonyítottuk azt, hogy ebben az országban igenis van, ami nem eladó, amikor bebizonyítottuk azt, hogy ma Magyarországon lehet úgy politikát csinálni, hogy nem a rövidtávú politikai haszonlesésre koncentrál egy párt, akkor nyilván hát ezek az emberek egy picikét mérgessek. Ön utalta ebben az interjúban és talán a másnapi interjúban is arra, hogy a baloldal mintha nem tanulna a hibáiból, és nem azokkal a problémákkal foglalkozik, szimbolikus ügyek helyett Pár Fodor Gábor azt mondta, hogy azzal is kéne foglalkozni, például önnek, nem az igazi problémákkal foglalkozik. Ön szerint levonta a baloldal, vagy az ellenzéki összefogások? De mondom még egyszer, én a baloldal jelzőt én nem használnám ezekre a csoportokra. Fodor Gábornak ezúton is gratulálok, hogy sikeresen bejutott a Magyar Országgyűlésbe. Egyebekben pedig hát én azt gondolom, hogy az április 6-i eredmény az eléggé egyértelmű. Tehát úgy ellenzék nem fog kormányt váltani, és ebből nekünk, mint LMP-seknek is le kell vonni a tanulságot, hogyha nem pusztán csak szimbolikus ügyek. Ennyiben valóban tévedtem ebben a bizonyos keddi tévéműsorban, hiszen az ellenzéki híreknek a döntő része az arról szólt, hogy ki hogyan helyezkedik. Az embereket ez nem érdekli. Ez biztos, hogy nem érdekli, Mi érdekli hogy hogyan. Őket? Szerintem arról kell,
Például igen, arról tehát kell a valóság beszélni. húsba vágó problémák érdeklik az embereket, ezek szerint az ellenzék összefogásokon nem a baloldal rosszul pozícionálja a problémákat, és nem az embereket érdeklő problémákkal foglalkozott a kampányban. Fogalmazzunk úgy, hogy az LMP arra szerződött most április 6-án is a választókkal, erre próbáltunk szerződni 2010 áprilisában is, hogy a következő 4 évben azzal foglalkozzunk, hogy Magyarország hogyan nem lesz egy unokák nélküli ország, hogyan lehet egy összeszerelő ország helyett egy megújuló Magyarországot teremteni mondjuk. És sokan azt várják, hogy önök lesznek esetleg a váltópárt 2018-ban. De 5%-on állnak, hogyan lesz ebből a váltópárt? Megvan-e a pártnak a infrastruktúrája, a szakembergárdája, az a vidéki pártszervezete? Az egy nagy lódítás lenne, hogyha azt mondanám, hogy az infrastruktúránk megvan. Ugye a rendszerváltás után a rendszerváltó pártok az infrastruktúrát kiosztották maguknak, nem kalkuláltak azzal, hogy lesznek olyan rendszerváltó pártok, akik aztán eltűnnek a történelem sülyeztőjébe. Tehát nyilván ez egy magas feladvány, viszont az a helyzet, hogy én tudok olyan pártot, amelyik éppen becsúszott a parlamenti küszöbön 1994-ben, majd 4 évvel később váltópárt lett. Hogy kérdezzek egy-két személyes dolgot, ugye a volt LMP-sek közül egy képviselő lesz a parlamentben, Szabó Tímea személyében. Ez elégtétel önnek? Önök pedig 5-en lesznek? Én ezekkel a személyekkel én különösebben nem akarok foglalkozni, és főleg nem hozzájuk mérjük magunkat. Egyrészt az önmagában egy óriási tett volt, hogy miután minket mindenki leírt, és minden követ megmozgattak különböző érdekkörök, hogy az LMP-t eltüntessék. Egy zavaró tényező voltunk, hiszen arra állították be magukat, hogy a Fidesszel vagy az úgynevezett jobboldallal szemben világban egyetlen egy erő legyen. Itt egy picikét beleköptünk a levesükbe, ha úgy tetszik, hogy életben méltóztattunk maradni, de hát a másik nagy tett viszont az, hogy ebben a térségben zöld párt nem kapaszkodott meg a parlamentbe. Én nem velük kívánok foglalkozni, azt szeretnénk igazolni, hogy van egy megbízható, következetes ellenzéke a kormányoldalnak, van egy olyan párt a parlamentben, amelyik bizonyítja azt, hogy lehet más a politika. Lehet más a politika, ez igaz az önkormányzati választásokra, és külön fognak indulni, lesz külön jelöltjük például a főpolgármesteri posztra? Hát azon vagyunk, hogy legyen természetesen. Egyébként mi a véleménye előző interjúban Konrád Györgyöt idézte Andrea kolléganőm? Ugye azt mondta, hogy biztos bukás Horváth Csabát indítani közös jelöltnek, és ő megnevezett 3 másik embert, Bajnait, Bokrost és Kuncét. Ön pedig a Facebookra felrakott egy olyan posztot, hogy akár Demszky Gábort is lehetne újra indítani. Hát ez egy nyilvánvaló irónia, csak miről ironizál? Konrád György, hogy beleszól, vagy a 3 jelölt? Gur Nándorral is tulajdonképpen egyet tudok érteni, mert akár Konrád Györgyöt is lehetne jelölni ennyi erővel. Szóval ugye az a helyzet, hogy Horváth Csabát természetesen főpolgármesternek én sem tartom alkalmasnak. Viszont az, hogy az MSZP számára ki alkalmas főpolgármester jelöltnek, ehhez nekem mi közöm van? Semmi közöm nincsen. Azt tudom erre mondani, hogy lehet, hogy Konrád úrnak ez a véleménye, nekem pedig az a véleményem, hogy ebben az országban olyan pártok, akik arra hallgatnak, hogy Konrád György és baráti köre mit tanácsol, az életben nem fognak választást nyerni. Most az EP választások jönnek, ezzel kapcsolatban szerettem volna kérdezni, hogy következő interjú témája lesz, lejárt az időn. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen.